Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Mindenekelőtt nagy tisztelettel üdvözlöm 120 útitársának élén Rudolf Mihály építészt, a Magyar Művészeti Akadémia rendes tagját, IBL-díjas, Pro Architektúra díjas és Kós Károly díjjal kitüntetett művészt. Tapsoljuk meg, kedves Mihály! Nem kisebb szeretettel köszöntöm kedves feleségét, Molnár Katalin asszonyt, aki építész hivatásában is hűséges társa Mihálynak. Hol vagy, drága Katalin? Szeretettel köszöntöm akadémiánk alelnökét, Túri Attila urat, aki szintén építész, bár ezt nem kellett volna hozzátennem. Tisztelettel üdvözlöm dr. Rihli Gábor főtitkár urat, akadémiánk elnökségének képviseletében, ő is megtisztel bennünket. Szeretettel köszöntöm az építőművészeti tagozat vezetőjét, Salamin Ferencet. Drága Feri, merre van? És most nagy örömmel mutatom be a tánc nyelvén megszólaló művészeket. Rudolfné Matistyák Esztert és Rudolf Vincét, illetve Vígné Mlinár Zsuzsát és párját, Víg Pétert. Természetesen a számadó zenekar kíséri táncukat. Amikor Ferenc István akadémikus urat felkérem, hogy köszöntse az ünneplő közönséget, kérem, engedje meg, hogy idézzek hitvallásából. Az állandó érték keresése, és abban működtetni az eleven, lüktető életet, és nyomot hagyni a haza földjén. Azt gondolom, hogy ezen a kiállításon találkozzunk ezzel az eszménnyel, ezzel az erkölcsiséggel, úgyhogy a többit most már mondja el akkor Ferenc István. Köszönöm, hogy jön és köszönti a jelenlévőket. A tánc után minden elhangzott szó, hát csak olyan gyermeteg lehet, súlytalan, mert amit itt a fiatalok csináltak, legszívesebben zsebkendővel könnyed törülne az ember. Belépve ide a kiállításra, önöknek látni kell, hogy itt valami különös dolog történik. Annyit elárulok, hogy az alkotók, az alkotó itt mögöttem éppen a szakmai delelője után van. Nem, a szakmai delelő után. Ez 40 év. Hát még van hátra egy 20-as. De hogy mindez, amit itt látunk, hogyan is születik, köszöntenöm kell az irodájának számos fiatal és lelkes munkatársát, a kívülről jövőket is, mert vannak többen, akik bejárnak dolgozni, hogy ezek a fiatalok mihez értenek. Hát végig gondoltam, tudnak stoppolni, varni,
modellezni, és remek kávét tudnak főzni, így rátermett emberek. De ez még mind kevés, mert a gondolat, amikor föláll egy papíron, ahhoz kellenek azok a társak, akiket mi szakmailag csak úgy nevezünk, hogy társtervezők, amiben egyik legfontosabb elem az a településtervező, aki mélyre ás, és a felszínre hoz olyan titkokat, amelyről a megbízóknak fogalmuk sincs. Ezen kívül ott vannak a statikusok, gépészek, villamostervezők, geodéták és belső építészek. Ez az a szakmai csapat, amely térbe emeli Milu noszogatására, mármint Rudolf Misi noszogatására az épületeket. Nagy teher van a vállukon, és dicséret a hűségükért, mert 40 év alatt szinte nem változik a csapat. Egy olyan apró titkot még hadd mondjak el, magam is megdöbbentem, először körülnézve az anyagot, hogy itt nem történik más, mint az akadémia eszmeisége, az összművészetiség, hogy szorul be egy alkotó lelkébe, és hogy teljesedik ki térbe. Tehát ez egy külön nagy erénye ennek a 40 évnek. Köszönöm. Nagy szeretettel hívom a mikrofonhoz Bodonyi Csaba akadémikus urat. Méltassa és nyissa meg a kiállítást. Nem lesz könnyű dolga, vagy éppen nagyon könnyű dolga van, mindjárt kiderül. A kiállítás hatalmas, láthatjuk két szinten. Több mint 100 tabló és több mint 50 modell mutatja be 4 évtized szorgalmas munkásságát. Rudolf Mihály építészt és az embert szeretném bemutatni önöknek. Segítségemre van és inspirál is a kiállítás tudatosan választott címe. Lélek jelenlét. Lélek és jelenlét. Lélek, jelenlevő lélek lehet elemezni. A cím és a szavak sugallatát követve közelítsük az alkotó személyiségét. Lélek először. Kétségtelen, hogy Rudolf Mihály építészetét, módszereit, műtermi munkáját és közösségét áthatja egy ritkán tapasztalható erős lelkiség, amit a humanista jelzővel is illethetünk. Rudolf Mihályt zavaros korunk ellenére boldog embernek látom, úgy családapaként, mint hivatásában, elkötelezett munkamániás építészként. Egy gazdag és érzékeny lélek erős jelenlétét bizonyítja ez a kiállítás is. Hogy a mögöttes eruptív energia honnan van, nem tudható. Ez tehát Rudolf Mihály lélek jelenléte, talán sikerült bemutatnom őt. Magam részéről közeli jelenlétemből fakadóan büszke vagyok rá, és kívánok kreativitásához, a kiállításon látható előéletéhez méltó megbízásokat, és hozzá alkotó erőt. Ez a kiállítás nekem is ünnep. Most pedig megnyitom a kiállítást, megköszönve, és átengedem az önök figyelmét Súlyog Miklós tárlatvezetéséhez. Rudolf Mihály életmű kiállításának középpontjában a lélek, a közösség és a szakralitás áll. Ezért szerepelnek az építész utitársai a kiállítás bejáratánál, mert a kollégák közössége fontos számára. A szakralitás szerepét az installáció, a templom alaprajzi formája és az apszis jelzi. De még többet mond el Rudolf Mihály építészet felfogásáról a kiállítás címe, a már sokszor ma este elemzett lélek jelenlét. És ez a többlet, amit ez ad, az pedig a lélek jelenléte az építés folyamatában. Tehát itt látszólag nem építészeti fogalmakról beszélek, de mégis ezek jellemzik az ő életművét és ezt a kiállítást is. Mert úgy látom, hogy az a szándéka, hogy rámutasson az építészet és az építés az ember életének szervező ereje és létezésének egyik célja. Ezért ő az emberi, társadalmi és kulturális szempontokat tartja a legfontosabbnak az építészetben, és ezáltal
az életben is. Majd, ha lesz tárlatvezetés október 6-án, akkor majd beszélünk az építészetéről is. Köszönöm szépen, jöjjenek el! És most kérem a mikrofonhoz Rudolf Mihályt. Legyen szíves, kedves akadémikus úr, jöjjön! Köszönöm szépen. Nagy megtiszteltetés nekem, hogy egy vidéki építész itt lehet a Dunaparton, és ebbe a gyönyörű épületbe idehozhatja ezeket a maketteket, hogy idehozhattam 100 tablót, mivel előttem nagyon sokan beszéltek, én nem szaporítanám nagyon a szót. Ma meggyőződhettünk arról, hogy a zene és a tánc sokkal-sokkal komolyabb dolog, mint az építészet.